Jézus és tanítványai átkeltek a Genezáreti tó túlsó partjára. Találkoztak egy emberrel, akiben gonosz lelkek voltak. Ez az ember... Jézus megparancsolta a gonosz lelkeknek, hogy távozzanak az emberből. Ne bánts minket, Jézus! Könyörögtek a démonok. A nevünk Légió, mert sokan vagyunk. Akkor is távoznotok kell belőle, mondta Jézus. Nincs más választásotok. A gonosz lelkek meg voltak rémülve. Nem messze volt egy disznónyál. Küldj minket a disznókba! Jézus megengedte a démonoknak, hogy a disznókba menjenek. Erre a nyáj a meredek partról a tóba rohant, és a disznók mind megfulladtak. A disznók legeltetői elfutottak, és a városban mindenkinek elmondták, mi történt. A városlakók kijöttek a temetőbe. Látták, hogy Jézus meggyógyította azt az embert. Az emberek félve könyörögtek Jézusnak, hogy menjen el arról a vidékről. A meggyógyított ember viszont azt kérte, hadd mehessen Jézussal. De Jézus azt mondta neki, maradj itt, és mondd el mindenkinek, mit tettem veled. Az ember elmondta,